A Nemzeti Földalapkezelő az eladásra szánt földeket a piaci ár fölött fogja meghirdetni. Az 50 ezer helyrajzi számon lévő terület értékesítése egyes becslések szerint kicsivel több mint 5 milliárd forintba kerül majd, viszont az eladásokból összesen legalább 300 milliárd forint bevételt vár a kormány. Az összes magyarországi termőföld nagyjából 6%-át jelenti ez. A jelenleg is a gazdák művelik ezeket a területeket, és felkínáljuk egy nyilvános árverésen licitre. Nagyjából ez a 350 ezer hektár, ami ezzel a programmal érintett. Ezeket a területeket a földforgalmi törvény szabályai szerint és nyilvános árverésen fogjuk értékesíteni, tehát nem egy pályázati rendszer lesz, hanem a törvény pontosan megmondja, hogy ki vásárolhat, és maximum mennyit vásárolhat Magyarországon, és az, hogy valójában ki tudja ezeket a területeket megvenni, a törvényi szabályokon túl egy ilyen árverés fog még ebben segíteni nekünk. Magyarországon az elővásárlási sorrendben az első 8 helyen a helyben lakó földművesek szerepelnek, tehát elsősorban a helyi családi gazdák számára nyílik lehetőség a területek megvásárlására, tette hozzá az államtitkár. Az árverések azok valahol október hónapban fognak kezdődni. Nyilván ezt megelőzi majd, ahol a helyrajzi számokat nyilvánosságra hozzuk, és pontosan látni fogja mindenki. Lesz arra idő, hogy megnézze, hogy mely területek azok, amelyek őt érdeklik. Nyilván meg kell hirdetni ezeket a területeket. Én abban reménykedem, hogy az idei évben le tudjuk zárni ezeket az árveréseket. Az érdeklődők a Magyar Közlönyből a Nemzeti Földalapkezelő honlapjáról és várhatóan egyedi hirdetményekből tájékozódhatnak majd az árverésekről.